Sziasztok! Adéna vagyok, és ez egy transz podcast. Főként, de nem kizárólag transz tartalmakat fogtok itt hallani, de a tervezett jövőbeni témák között szerepel az interszexualitás, a nem binaritás, a szexualitás és az aromantika is, ahol lehet, és ahol személyes tapasztalataim és ismerőseimen keresztül végzett kutatásaim engedik, egyszerre próbálom majd lefedni a transz férfiakra és a transz nőkre egyaránt vonatkozó témákat és topikokat. Ugyanakkor lesz majd néhány epizód, ami kifejezetten csak a transz férfiakra, vagy csak a transz nőkre fog fókuszálni. Mivel én is transz nő vagyok, így főleg az első évadban többször is elő fog fordulni kizárólag minket, transz nőket érintő téma, ami majd a későbbi évadokban mindenképp ki lesz egyenlítve. Kezdjük az alapvető fogalmakkal. Egy transznemű férfi egy olyan személy, aki nőként született, egy transznemű nő egy olyan személy, aki férfiként jött a világra. Egy nem bináris személy egy olyan személy, akinek a neme kilép abból, hogy ő tisztán nőnek vagy férfinak látja magát. Ezek mellett pedig a cisznemű személyek azok a személyek, akik önazonosak a születéskori nemükkel, azaz férfiként fel sem merül bennük sosem, hogy inkább nőként élnének, és ugyanígy fordítva, nőként sosem merül fel bennük, hogy mindennapjaikat inkább férfiként éljék le. Azaz röviden, a cisz emberek azok az emberek, akik nem transzok. Az első epizódban a jelenlegi rendszerben levő nemi szerepekről és köztük kialakult évszázados dinamikákról fogok beszélni, átnézve a fogalmakat, valamint hogy milyen beszédtémákat, kérdéseket lehet felhozni, és miket élik inkább elkerülni ezzel kapcsolatban. A fejlett társadalmak, mint amilyen a miénk is, alapvetően egy olyan társadalom, amely cisz-heteronormativitáson alapszik. Ez azt akarja, hogy a férfiak és a nők két jól elkülöníthető társadalmi nemként jelennek meg, és a heteroszexuális párkapcsolatokat tekinti normának, ahol a transz emberek nem léteznek, vagy szimplán csak cirkuszi mutatványnak valóak legfeljebb. A cisz emberekről már esett szó az előbb, illetve a hetero szó jobban elterjedt a köznyelven. Ez a heteroszexualitásra utal, azaz egy nő férfiakat keres a párkapcsolat és családalapítás miatt, és fordítva. Ugyanígy próbálja annak a látszatát is fenntartani, hogy a társadalom minden egyes tagja elégedett és boldog a születéskori nemével. Nagyjából azt akarja, hogy ha férfi nemi szerved van, akkor a társadalom szemében férfi vagy, míg ha női nemi szerved, akkor pedig nőként tekintenek rád. Ugyanígy vannak a gender reveal partik is, ahol valójában nem a születendő gyermek társadalmi nemét ismertetik a szülők a jelenlevőkkel, hiszen azt a gyermeken, azaz az adott személyen kívül senki sem tudja, és nincs is joga eldönteni, hanem a születendő gyermek születéskori nemét fedik fel ezzel. Egy hatalmas léggömböt kipukkasztva, aminek a belsejében vagy kék konfettik vannak, megfeleltetve azzal, hogy a születendő gyermek fiú lesz, vagy pedig rózsaszín konfettikkel, ami pedig a lányt jelenti ebben a kontextusban. És nincs több opció sem, és ebből adódik egy transzfóbnak is tekinthető értelmezés, hogy a gyermek társadalmi neme mindenképpen bináris, azaz ez a két nem egyike lesz csak, és hogy a későbbiekben ez sosem fog megváltozni. Ez ugyanígy az interszex születendő gyermekeket sem veszi figyelembe. Az interszexuális emberek azok az emberek, akik olyan biológiai nemi jellegzetességekkel rendelkeznek, amelyek nem sorolhatóak be kizárólagosan tipikus női vagy férfi kategóriába, vagy esetleg mindkettőnek megfelelnek. Ezt a két nemet tehát, a nők és a férfiak jellemzőit nem nagyon kell senkinek sem bemutatni. A család, az iskola mind bekategorizálja és sajátjává formálja az egyes nemekhez tartozó gyerekeket. Kezdve azzal, hogy milyen színeket szerethetnek, milyen játékokkal és kikkel játszhatnak együtt, milyen mesefilmeket vagy plüssállatokat kaphatnak meg, illetve hogy milyen a társadalom számára elfogadott ruhatárral rendelkezhetnek. Azt is tudni kell, hogy 2022-ben még továbbra sem tilos a reparatív, vagy más néven konverziós terápiát alkalmazni azokon, akik magukat nem heteroszexuálisnak vagy ciszneműnek tartják. Ezek a terápiák nem csak nem hatékonyak, hanem a kezelt személyek életét egy életre képes megnyomorítani, növelve az öngyilkossági kísérletek számát értelmi konverzió nélkül, és a jelenlegi kormány döntései alapján nem is fogja egyhamar tervezni azt, hogy ezeket a reparatív terápiákat beszüntesse. A cisz-heteronormatív rendszerünk egyúttal patriarchális is. Az első feminista társadalomkutatási elemzés, amely a nők elnyomásáról született, 1970-ben készült. Ebben a tanulmányban többek között olyan elemek kerültek kiemelésre, hogy a nők ugyanúgy el vannak nyomva a férfiak által, mint ahogy a proletariátus el van nyomva a gazdagok által.
A patriarchális viselkedést úgy is lehet definiálni, hogy ez egy olyan társadalmi szerveződés, ahol a férfi politikai, gazdasági, vallásbeli fölényt, vagy egy háztartásban morális, illetve erőbeli fölényt élvez a nőkkel szemben. És hogy ez mit ad a való életben? 2021 májusában Franciaországban készült egy olyan kimutatás, hogy a koronavírus okozta kötelező karantén miatt a nők az elmúlt évben a házi munkájukra és a lakással kapcsolatos tevékenységeikre fókuszálva jelentősen kevesebb publikációt készítettek. Ugyanakkor ugyanezen időszak alatt a férfiak az eddigiekhez képest jelentősen több publikációt tudtak benyújtani. Ezzel szinte bebizonyosodik, hogy a 70-es évekbeli tanulmány óta eltelt 50 évben nem sikerült ezen a viselkedésen gyökeresen változtatni, mintha nem lett volna erre elegendő időnk vagy lehetőségünk a szemléletváltással a generációváltások során. Ugyanakkor szexista és alaptalan olyan kijelentést tenni, hogy ennek oka abban keresendő, hogy a nők és a férfiak természete más. Hiszen ha arra gondolunk, hogy John Gray A férfiak a Marsról, a nők a Vénuszról jöttek című könyvéről is számtalanszor bebizonyították már a társadalomtudósok, hogy alaptézisei vagy állításai alaptalanok. De a férfiak nem csak kihasználják a nők munkaerejét, hanem sokszor bántalmazzák is őket. Számtalanszor hallani újabb és újabb híreket a különböző médiafelületeken, hogy a férfiak gyilkosságot vagy jelentős életszakaszon át tartó testi traumát követnek el barátnőjük, ex-barátnőjük vagy feleségük ellen. Aktuális példaként a koronavírus alatti kötelező karantén alatt sokkal magasabb volt az otthoni bántalmazások aránya a nőkkel szemben, és ezzel kapcsolatosan a cikket majd megtaláljátok a show notes-ban is. Ha pedig a férfiak nem használják ki a munkaerőt, nem gyilkolják meg a nőket, akkor pedig rengetegszer feljönnek a nemi erőszakkal kapcsolatos támadások. Egy férfi minél sikeresebb, minél híresebb vagy közismertségnek örvend, annál nehezebben tudja a társadalom őt elítélni erőszakos tettei miatt, és a bíróságon is néha ezek az esetek elkövetői felmentésre kerülnek. A mai Magyarországon, ugyanígy Európa számos országában nagyon kiváltságos fehérbőrű, heteroszexuális, cisznemű férfinak lenni. A cis-heteronormatív, patriarchális társadalmi rendszerünk egyúttal kapitalista is. A média, a közbeszéd, a hirdetések mind arra próbálnak rávenni, hogy ne csak minél többet termeljünk, hanem látszatluxusban, látszatközéposztályban próbáljunk minél többet költeni olyan termékekre és szolgáltatásokra, amelyekre a feszes, számítómédia, a globális cégek nélkül fel sem merülne az igény szükségességükre. A kapitalista társadalmunk egyéneinek minden egyes tevékenysége átalakul egy olyan társadalmi kényszerré, ahol a választásaink és döntéseink természetesnek hatnak ugyan, de az egész mögött pontosan kiszámított manipuláció áll. A döntéseink jelentősen megváltoznának, ha nem lennénk ennyire összezárva, megfojtva a kapitalizmusban. Mivel amit a kapitalista társadalmuk művel, a sok esetben indoktrináció. Csak egyetlen történetet, egyetlen utat mutat be, az pedig a cisznemű, heteroszexuális, és ennek a felerősítésére a legtöbb nagy márka hozzájárul. Az egyik remek példája ennek a veszélyes cis-hetero-patriarchális kapitalista viselkedésnek a szürke 50 árnyalata, ahol a film elbűvölővé tesz egy olyan abuzív viselkedést a nőkkel szemben, amely a gazdag férfiaktól jön, ahol a szexuális kihasználásukért cserébe olyan nagy értékű ajándékokat kapnak, mint egy számítógép vagy egy autó. A film csak normalizálja az erőszakkultúrát. Régebben mind a reklámok, mind a sorozatok, mind a filmek a hagyományos családfelépítést mutatták mindenhol. Boldog apa és anya együtt, gyerekekkel. Nem tudom, emlékszel-e arra, hogy pár évvel ezelőtt az LMBT plusz emberek reprezentációja itt-ott megjelent a reklámokban és a sorozatokban is. Én emlékszem, meg arra is, hogy az emberek mennyire ki voltak emiatt akadva, hogy akkor most már csak melegeket és leszbikusokat lehet mutatni a tévében. Egyetlen egyszer sem álltak meg, és gondolkoztak el egy pillanatra, hogy a mi szemszögünkből viszont mindenhol csak a heteroszexualitás van jelen. Csak ez van. Az is hatalmas csodával töltött el, amikor először megjelent egy nyíltan biszexuális karakter a Grace klinikában, és felvállalva a saját szexualitását, két nő csókolózott, ölelkezett, és szerette egymást a tévében. Ezzel segített felnyitni a szememet, hogy én is elgondolkozzak egy kicsit a saját szexualitásomról, és hogy egy kicsit őszintébb, nyitottabb legyek magam felé is ezzel kapcsolatban. Ezt követően ne aggódj, egy kicsit nyugodtabb témákat fogok felhozni. Ilyeneket, hogy hogyan fejezd ki magad, mit lehet mondani. Hogyan éreztetheted a transz ismerősöddel, hogy mellette állsz és támogatod őt, és mik azok a dolgok, amiket inkább illik elkerülni. Mivel a szavak és kifejezések változnak az idővel és a közvéleménnyel együtt, jobb ezeket itt is megemlíteni, hogy mindannyian frissebb tudástárral rendelkezzünk.
és hogy a társadalmi nemek közötti kifejezéskészlet a lehető legkevésbé legyen kizáró. Manapság nem használjuk a transzexuális kifejezést, helyette azt mondjuk, hogy transznemű. A transzexuális kifejezés, mivel évtizedek óta használt, ezért sokkal jobban elterjedtebb. Az 1930-as, 40-es években a nagynak tartott pszichiáter Magnus Hirschfeld alkotta meg ezt a kifejezést, amivel a transzneműséget egy mentális betegségnek kategorizálta be. Nyilván ez butaság, hiszen legtöbbünknek nincsen mentális betegsége. Egészségesek vagyunk, úgyhogy ez a kifejezés ebből is értelmetlen. A kifejezés azért még helytelen is, mert a transzneműség a társadalmi nemre vonatkozik, nem pedig arra, hogy kihez vonzódunk. Úgy, mint ahogy azt használjuk a homo vagy a heteroszexuális szavaknál. Ugyanakkor mindenki úgy hivatkozik magára, ahogy az számára megfelelő. És főleg az idősebb transzgeneráció közül szoktak még néhányan magukra úgy hivatkozni, hogy ők transzexuálisok. Ebben az esetben az ő kérésüket tiszteletben kell tartani, és úgy hivatkozni rájuk, még akkor is, hogyha a modernkori társadalomban ez a kifejezés már elavultnak számít. Azzal biztosra tudsz menni, ha úgy hivatkozol valakire ismeretlenül, hogy transz, és az illető pontosít, hogy vele kapcsolatban majd mit használj. Travi. A travi szó a transzvesztita kifejezés pejoratívan használt rövidítése, ami azt jelenti, hogy az illető egy másik nem ruháit és kifejezési módját veszi fel, ami független a saját nemi identitásától. Egy transznemű ember ugyanakkor nem érzi úgy, hogy egy másik nem ruháját viselni. Például én, ha elmegyek egy ruhaboltba, akkor nem gondolom magamat transzvesztitának pusztán azért, mert a női osztályon vásárolok, annak ellenére, hogy férfiként születtem, illetve hogy valameddig férfiként éltem a mindennapokban. A travi kifejezést a transz emberek bántására használják, csak mert kilépnek a cis-heteronormatív elképzelésekből. Főleg transznemű nők ellen irányul, akik nem csak a transzfóbiával, hanem a transzhím-sovinizmussal is rendszeresen találkoznak. Gyorsan, mi is az a transzfóbia? A transzneműek diszkriminációja, gyűlölete, ellenük tanúsított ellenszenve, vagy a transzszemélyek bármi nemű elutasítása. A hétköznapi transzfóbia gyakran ártalmatlannak tűnik a cis emberek számára, vagy maguk sem tudatosítják, hogy mennyire elbagatelizálják a kérdést azzal, hogy olyanokat mondanak, hogy nem is félnek a transzoktól, tehát ez biztosan nem fóbia. Ha munkáltatóként két egyformán tehetséges ember közül a ciszt választod, csak hogy ne kelljen főnökként vagy cégvezetőként megküzdened azzal a problémával, hogy bármiképp megvéd a transz munkavállalódat, vagy túl megterhelőnek gondolod az ő igényeit is figyelembe venni, akkor transzfób vagy. Ha kivered a hisztit, hogy egy láthatóan transznemű nő megy be a női mosdóba, ahelyett, hogy a születési nemének megfelelő mosdóba menne, akkor is transzfób vagy. Ha csak azért beszélsz lekicsinlően valakivel, mert tudod róla, vagy látod rajta, hogy transz, akkor bizony transzfób vagy. Azok a légből kapott állítások, hogy már semmivel sem lehet viccelődni, pedig szintúgy nem igazak. Csak emberszámba kell venni a transzneműeket, mint társadalmi kisebbséget. Pont, mint ahogy a társadalom lassan-lassan egyenlő emberként képes kezelni a meleg és leszbikus kisebbséget, vagy előtte a feketéket. Ugyanakkor nem transzfóbia, hogyha nem szeretné valakivel randizni csak azért, mert számodra nem vonzó nemi szerve van. Ez egy szexuális preferencia, és ez egy teljesen rendben levő szexuális igény a részedről. A transzhím-sovinizmus pedig keveri a transzfóbiát a hím-sovinizmussal. Nem csak azért gyűlölik ezek az emberek a transznemű nőket, mert transzneműek, hanem mert nők is. Így egyszerre éri az áldozatokat olyan soviniszta gondolatok, hogy hol a nő helye, vagy hogy mit gondolnak a nők képességéről, ez keverve az előbb említett transzfóbiával. Azok a kifejezések, hogy nőből lett férfi, vagy férfiból lett nő. Bár értem a legjobb szándékot ezek a kifejezések használata mögött, de saját példámból kiindulva biztosan állíthatom, hogy én nem olyan férfi vagyok, aki végül egy nő lett. Inkább úgy hivatkoznék magamra, hogy bár megpróbáltam a férfi keretek és normák közé beilleszkedni, de ez végül nem sikerült. Ezen felül a nőből lett férfi, illetve a férfiból lett nő kifejezések fenntartják azt, hogy van kapcsolat a társadalmi és a születési nem között. Ugyanígy bántó kifejezés valakire azt mondani, hogy ő igazi férfi, igazi nő, vagy hogy biológiai férfi, vagy biológiai nő. Az igazi férfi, igazi nő kifejezéseket a cisznemű emberek használják saját maguk leírására. Ugyanakkor ezzel az a másodlagos jelentés is társul hozzá, mintha mi nem lennénk igazi nők vagy férfiak, mivel mi nem vagyunk biológiai nők vagy férfiak. A születéskori nemnek semmi köze nincsen a társadalmi nemhez. Ennek egyik természetbeni példája az interszex emberek, akik maguk vele született módján tesznek azért, hogy több fény kerüljön a cis-heteronormatív elgondolásba. Az én transz lánytestvéreim lányok, az én transz fiú testvéreim fiúk.
Ha nem is feltétlenül értesz ezekkel a gondolatokkal egyet, végighallgatva az epizódot te is megértheted, hogy számomra a cis-hetero társadalom ugyanannyira mesterségesen felépített, mint szerinted a miénk. Valamint így utoljára néhány kérdés, amit nem szabad feltenni, vagy olyan témák, amiket nem illedelmes vagy egyenesen helytelen felemlegetni. Ezek általában kedvesnek tűnő, ártatlan kérdések, de ugyanakkor rendkívül bántóak a transzok számára. A születéskori név. A híres neves születéskori név. Ez egy felesleges kérdés, ami visszarepítheti a válaszolót egy régi, szándékosan feledésbe küldött múltba. Úgy tippelem, hogy legalább a fele azoknak az embereknek, akikkel a társadalmi tranzícióm után találkoztam, kérdezték, hogy mi volt a születéskori nevem. Ezt akkor sem, de most se nagyon értem, hogy honnan jön ez a kíváncsiság a régi névvel kapcsolatban. Ha neked Adénaként mutatkozom be, akkor neked mi haszna van annak, hogy tudd, hogy hívtak engem valaha, amikor én azt a nevet már többé nem használom, és azzal a névvel én már többé nem azonosulok. Az, hogy megváltoztattam a nevemet, az azt jelenti, hogy nem volt már az előző nevemet kényelmes használni. Szóval fogad el ezeket az információkat. Adénának hívnak, és teljesen mindegy, hogy hívtak engem előtte. Mi van a lábad között, és megcsináltad már a műtétet? Ez a második olyan kérdés, amit soha, de soha nem kellene, hogy feltegyenek, ugyanakkor így is túl gyakran jön elő. Ugyanitt egy kis spoiler, ha egy transz vagy egy nem binári személynek mi van a lába között, az neked teljesen mindegynek kellene, hogy legyen, ha csak nem állsz vele párkapcsolatban. Viszont párkapcsolaton kívül ez csak egy szükségtelen érdeklődés. Másfelől pedig rengeteg műtétre van lehetőség egy transz személynek, nem csak a nem átalakító műtétre, úgyhogy ez a kérdés nem csak tolakodó, hanem még ráadásul felszínes is a részedről. Szóval ne kérdezd meg a transz emberektől direkt, hogy milyen műtéteken estek át. Mint ahogy a cisznemű emberek között is teljesen kellemetlen beszélgetés alakulna ki, ha egymás nemi szerveiről, vagy a valaha elvégzett műtéti beavatkozásokról kérdezgetnél vagy érdeklődnél. Aztán szexualitás. Rengetegszer halljuk, hogy szóval akkor ez most hogy megy az ágyban nálatok? Először is a saját privát szférámba kérdezel bele, és ez rendkívül tolakodó. Ezen kívül semmi értelme nincs, ha csak nem tervezünk bármiféle szexuális együttlétet mi együtt, de ha erről nincsen szó, akkor meg teljesen érthetetlen, hogy miért osszam meg, hogy a partneremmel mi mit szoktunk csinálni az ágyban. Tegyünk egy rövid kitérőt az aszexualitás, illetve az aromantikussággal kapcsolatban. Az aszexuális ember egy olyan személy, aki nem érez szexuális vonzalmat senki iránt sem, és hasonlóképp az aromantikus ember pedig egy olyan személy, aki nem érez romantikus vonzalmat semmilyen embertípus egyetlen ember iránt sem. Attól függetlenül, hogy valaki cis, transz vagy nem bináris, lehet ettől függetlenül aszexuális, és attól függetlenül, hogy valaki aszexuális vagy sem, lehet még aromantikus is. Ezek semmilyen mértékben nincsenek összefüggésben egymással. Élhet valaki egy párkapcsolatban úgy, hogy nem érez romantikus viszonyt vagy szerelmet párja iránt. Élhet valaki párkapcsolatban úgy, hogy a párkapcsolat legalább egyik tagja aszexuális. Ezeket ne ilyen cis-hetero világból ismert frázisokkal próbáljuk megérteni, mint hogy például a kihűlt, szexmentes házasságra mondanánk, hogy aszexuális vagy aromantikus lenne. Itt a felek ugyanis érezhetnek egymásra, vagy valaki más iránt szexuális vagy romantikus vonzalmat, csak a jelenlegi párkapcsolatokban esetleg valami miatt ez már nincs annyira jelen. Így a végére pedig egy olyan kérdés, ami a családdal kapcsolatos témát hozza fel, amik azt firtatják, hogy hogyan viselték a kibújásomat. Az eléggé köztudott, hogy a transznemű és a nem bináris embereknek még komplikáltabb a viszonyuk a családjukkal, vagy akár emiatt kénytelenek voltak megszakítani velük a kapcsolatot. Úgyhogy ezzel a kérdéssel nagyon fájdalmas sebekhez tudsz hozzányúlni. Hogy illusztráljam, csomószor, amikor ezt kérdezik, néha ettől összeszorul a gyomrom. Tudom, hogy kiket vesztettem el a tranzícióm során, hogy kiktől kellett eltávolodnom, hogy megőrizzem a saját mentális épségemet. Ez egy nagyon nehéz áldozat volt persze a részemről, de minden csak egy kérdés arra, hogy hogyan találom meg a biztonságos utamat, hogy ebben a világban túl tudjak élni. Ezekkel nagyjából betekintést nyerhetsz abba, hogy mik nyomják egy transz vagy nem bináris ember vállát a mindennapokban. Ha van lehetőséged, próbáld meg egy kicsit érzékenyíteni a körülötted levőket és az ismerőseidet ezekben a témákban, hogy csökkenjen a felesleges stressz, félreértés és a kellemetlen helyzet, amit így okoznak. Szóval legyetek kedvesebbek a transz és a nem binárisokkal kapcsolatban.
Tájékozódjatok, és ne számítsatok mindig arra, hogy kizárólag ezek a személyek foglalkozzanak az érzékenyítésetekkel. Képesek vagyunk hallatni a hangunkat és elmondani a történetünket, te pedig képes vagy arra, hogy türelemmel és kedvesen fordulj felénk. Nagyon nehéz persze transzként élni a mindennapokban, és ezt nem is szeretném rejtegetni. Mivel az, hogy valaki transz, magával hordozza a transzfóbiát is, ami nagyon erőszakos tud lenni, és nagyon-nagyon széles skálán is mozog, akár kis jelentéktelen dolgokról, akár el tud menni egészen a tragikus extremitások felé is. Nagyon sok transz ember igazi bedesz, nagyon bátrak vagyunk, és emiatt nincsen semmilyen szükségünk arra, hogy az emberek minket lesajnáljanak. Érzelmi támogatásra, biztonságérzetre persze van szükségünk, vagy hogy a politikusok pozitívabb színben tüntessenek fel minket. Sajnálkozásra nincsen szükségünk, mert az csak azt hozza magával, hogy minden egyéni különbözőség a társadalmi többlethez képest csak furcsaság és abnormalitás. És tulajdonképpen ez csak egy helytelen együttérzést ad csak. Hasonlóképp, mint a kíváncsiság. Ugyanúgy a kíváncsiság is lehet ténylegesen érdeklődő, vagy még támogató is, de ugyanakkor lehet rendkívül rosszindulatú és fájkálódó. Persze az együttérzés nagyon fontos. Fontos, hogy a szövetségesek, a barátaink és a családunk együtt érezzen velünk, hogy éreztesse, hogy szerető környezetben vagyunk, de a lesajnálás nem hiányzik egyikünknek sem. Zárásképp pedig az évad minden egyes epizódjában hallható lesz egy transz, nem bináris vagy queer előadó egy-egy zeneszámának a részlete. Az első epizódban Ónodi Adél, magyar színésznő, énekes és transzaktivista I Keep Walking című számából fogtok egy részletet hallani. Look through my eyes, nothing alive. The world is there. I keep walking, but it is all the same. So gray outside, so gray inside. I keep walking. Köszönöm szépen, hogy meghallgattátok ezt az epizódot. Értékeljétek a podcastet a lejátszótokban. Nagyon szeretjük a csillagokat, úgyhogy adjatok minél többet a podcastre, lehetőleg 5 darabot. Ajánljátok az ismerőseiteknek, csatlakozzatok a Discord szerverünkhöz, ahol remek a társaság, és közvetlenebből ki tudjuk beszélni az egyes epizódokat. A szerver meghívóját megtaláljátok az epizód leírásában. Ha van lehetőségetek, támogassatok Patreonon, vagy vegyetek egy teát nekünk Ko-fin. A podcast epizódban elhangzó zenei részletek fair use alapon kerültek felhasználásra. Adéna voltam, és egy transz podcastet hallgattatok. A következő epizód jövő szerdán lesz elérhető. Sziasztok!